Akkor indulunk, gyerekek, jó? Hát bazd meg, a fele cigimet nem tudom elszívni. Ja, hát miért nem szóltál, te állat? Már eldekeltem, Én választok. Ax, köszi szépen, de nyugodjál meg. Egészségedre fogyasszad. Meg Szilvia Fogyasszad. cicát. Asztal. Ja? Nem. Piros. Piros lett a paradicsom, nem sárga. Magyarország elő, nem. Full. Na, oda Mi megyünk az a full? még, oda. Úgy Sparhead! Sparhead, 3 betű. Sparhead, geszti, ránéztem, hogy Sparhead! Gyerekkoromban játszom utoljára ilyet? Mi De ez? hangos vagy, várjatok. Ez is Hangot kell egyszerű, csak állítanom. Cisco kicsit olyan Nem, nem csinál. ura Ez helyen. kirajz? Sziszka, ez mi? Valaki kitalálta, szóval. Én. Amúgy egyszerű. Egyszer, pont lila. Pont lila. Hát mert most azt tetszik. Mi a geci? Jajjaj. Mi ez? Hát 3 betű asztal, de nem szék. Újpesti cigány. Ágy. Ez ágy! Ez egy ágy. Aj, anyámat Mondom, levadászom. ez hamarabb lett volna egy Sparhead, esküszöm nektek itt a nagyanyáméknál a nyári konyhában. Ki adta ki Hát el? komolyan mondom. Biztos. Az asszony. Ki kiadott? Asszony. Itt van velünk. Nem, valaki hívott Steven. Azt a kurva kicsi. Jézusom! Ez nem De tetszik. jó vagy, de jó vagy. Ezt már Ezért diszlájkoljuk itt... Na gazdám. Nagazdám. Nem, hogy Dobi kell szabad. elrajzolni. Így. Hát tudom akkor már. az kurva jól fog sikerülni. Fej. Leírja, hogy fej. Speedy, ez sok betűben áll. Azt látom. Nem figyeli, Az egy- nem, vagy nem érdekli. Bazd tudom. meg. Bazd meg, tudom. Ajaj. Ebből tudod? Én nem Zsidó. Dehogy tudod? Nem tudom. Nem jött össze. Nem. Nem, tév. Jaj, Ó, bazd meg. Bazd meg. Jaj, Speedy. megvan, bazd meg. Mi a gecivel? Én nem tudom. Igen, amúgy Megvan. mondom 3 betű. Akkor mit írkálsz ilyen hülyeségeket? Mert fogyatékos. Jött ez És a még azt szaki sem tudja Speedy. helyesen leírni, érted? Tehát Ez csak szaki Auschwitz. Speedy. Auschwitz. Ez hülye. Nem bírom. Hát most- Bazd meg. Én tudom. Én Taxi, is. nem? Y. Nem. Igen. Kettő random oroszka. Ez mi? Azt nem mondta, hogy kitalálta. Hogy találtál? Én nekem megvan. Ja, bazd Jó, meg. bazd meg. De mit keres zsidó csillag rajta? Mert középen van a pajzsán egy csillag. De nem zsidó csillag van rajta. Hát de én ilyen csillagot tudok. Nem. De tessék leszólni az asszony tudását, jó? De azért ezt nem diszlájkolom. Captain Auschwitz. Menj asszony ölébe, aztán snipoljál nekem, légy szíves. Fehér. Fú, de csúnya fasza van. Várjatok, elcsesztem. Hát, nem igaz. Jó, ezt itt ne nézzétek, már nem lesz időm megrajzolni. Igen. Na, tudom. Az nem. Nem jött. Nem, sose tudod. Speedy, te nem. Ez mi? Ez 90 fokban legalább el kell forgatni, nem? Hú. Már bocsánat. És mi Hú, az? várj, ott végtag problémák vannak, ahogy nézem. Írja összeg, Jajjaj. bazd meg. Jézusom! Hát ez mi a faszom? Tetszik, ennyire tudjuk. Szere, hülye vagy, Speedy. De az így hülyre. Ez mi? Hát hallod, Speedy, ezek milyen anomáliák? Interjú! Interjú.
Ott mit beszél keres a egy- mikro... De mit Az a keres hallod egy az szög a operatőr? kezébe? Az az operatőr és cigisik közben. Ez hülye. Mindenki. Tetszik egy 4 betű, nem fog találni. Figyelj, Figyeljetek. én az vagyok. De ilyen operatőrt nem láttam még, bazd meg. Fúj. Fúj. Mi az, hogy Ez- fúj? Köpöd ki. Melyik, Köpöd ki. Melyik- Hőj. Melyik volt? melyik mondta, hogy Nyelvet Ez kiszedem. nem, hallod, ez nem bejön be, tudja, olimpia. Köpöd ki. Hőj. Olimpia. Olimpia. Jaj, Az nem is így van. Jézusom! Jé, most nekem lesz fekete, vagy tényleg az? Tényleg Tényleg az. fekete. Íja. Lerajzolja nekünk Gáspár Lacinak a házat. Igen. nem jó. Lavó. Ezeket közben küldöm neked, ezeket a stream jeleneteket. Én is kérek. Csillagok. Köszi amúgy. Mondjátok el. Az? A fasz. Milyen Hogy hónap? találtad ki? Nem Aranyeső. tudom. Na jó van, megvan. De hogy? Ez Hát Bazd figyelj. meg! Szilvi, van egy ilyen dolog az emberi testben, amit úgy neveznek 3 betűvel, hogy agy. És nem kell lerajzolni. Vagyis bocsánat, 2 betű, 3 karakter. Hát én ezt nem tudom. Én ez hülye vagyok. Hát, Hát, mert sötét, Pedig ez most jól rajzoltam. Spidinek hogyha lejár az hogyha idő, ez a legjobb rajza. ha lejár az idő, volna, Ja. azt mondom, hogy akkor most, sötét vagy, mint akkor az. most mellé teszem ehhez, hát ez a kémiai tanárom mondta Hú, nekem bazd annak idején, sötét vagyok, mint Afrikában a csillagtalan égbolt. Így mondta nekem. Persze, egyből diszlát. Ennyi. Hát persze én voltam. Nyilván király. Így, Hát igen, Az Oli. hajtó, Várjál, nem jó, ez autó. Hát ha te nem tudsz lerajzolni egy autót, akkor nem tudom, hogy ki. bazza nem lesz jó. Hogy a faszom rajzoljam. Bazd meg, lelőtt a live-omat ez a kutya szar. Hát csak kitaláljátok így. Tudom. Nem akkor találtam jó. meg azt az egy Szilvinek betűt. is van, Szilvinek is van ilyen. Miért én? Halló? Halló. megint utolsó vagyok, gyerekek, hát én nem hiszem el. Hát most bazd meg, de tényleg, tehát aj faszom. Kapcsolj már vissza a streamet, nem tudok snipe-olni, bazd meg. Szia Visszakapcsoltam. Zsaki! Szia Amúgy Zsaki! vissza van nyomva. Csak ki Én nem nézem a streamet egyébként. Nekem csak itt van oldalt a moderátori tevékenységek miatt, de nem nézem. Aha, persze. Én is moderátor vagyok, mégse nézem. Hát ez itt a nagy probléma, látod? Tehát Hát de hogy... Én nem. Ott van a barkasz, én bízom benne. ez már egyszer volt. Onnan Hogy a jutott faszom eszembe. ez? Egyszer már volt, onnan jutott az eszembe. Nekem Jó. sem, hogy nem találtam volna ki. Ha. Igen, jól kezdődik, jól mondtad. Szilvi, das ist kaputt! Zsaki Kár kérdezi, nem menni mi ez a sehol. rajzolós izé. Hát ez meg mi a gyász? Most úgy szépen kér. De most az mi az az X-ottan? Oda kell kapni. Hát, hogy nem jó! Hogy nem jó. Hajóról. Ennek mit szem volt egy hajóhoz? Ott egy hajó. Nekem nem Hát mondja, ki tudja, hogy Messze áll egy hajótól. Az egy Minecraftos Az hajó. messze áll egy hajótól. Ó, többen kitalálták, jó lesz. panaszokat nem fogadok el, eddig én rajzolok a Utálni legjobban. fogtok. Milyen Na hát oldal? azért, azért kikérem magamnak. Én Tudom nem már. tudok jól szépen rajzolni, de nem baj. De te mindenre ezt írod, hogy ajtó. Igen. De az ez nem mindig van. ajtó. ablak. Tudom mi az. Igen. Valahogy sejtettem, hogy ezt írod be. Hú, bazd meg. Álljatok, ez jó lesz. Mi? Nem jött össze. Várjál.
Nem Ez a tudok Rainbow szépen Six-ból rajzolni. egyik karakternek a villanó pajzsa meg. Igen. Már fogjuk kitalálni a szóval. Ő látjátok egyébként a live-ot? Tehát megy a live? Nem. Nem. Beírja, hogy Nokia, Nem geci. Kiégek rajta. Hát de ez egy telefon, második betű jó, hát mi lenne? Nokia. Ne rögtönök, nem tudok szépen rajzolni. Dávid, most nem jó a live, és nekem nem. Nem megy? Nálam Ki sem. ez a Dávid? Ja. Iszka, hol marad a hashtag? Hívása fontos számunkra. Sajnálom. Várjál, bazd meg. Nem tudom, amúgy tényleg nem megy a live. Vagy nem tudom. Ne csinálj Fekete a meg. képernyő. De bazd meg, mert nem vettem észre ezt a izét. Ja, hogy inaktivitás van. Na, az a hülye faszom inaktivitásába. És kaptad a ban te is, vagy nem? Nem tudom. De Speedy előtt Én tudtam azért ezt. kaptam egy heteset most. Azért másik. Ez egy demenciában és francokban Jézus, küzdő jaj. Deadpool lenne? Istenem, ne csináljátok már, bazd meg, hát nem... Szerelő. Átlagos magyar szerelő. Nekem azt írja, hogy szereplő, hogy az close, mi a fasz. Írd le máshogy. Jó, Hogy máshogy, bazd meg? Mi máshogy? engedjük el. 1, 2, 3, 4, 5. Dave, ennyi volt? Na bazd meg. Hogy van Édes ez? Istenem. Mi? Barkac írja, hogy van baj, nem kicsi Dave-nél. Megvan. Na végre, itt van. Lista Aha, most végre lehet látni megint a live-ot. Lehet? Verjem Igen. bele az anyjába. Vissza. Hát lőtt, Jézusom. Na, Ax. Ajaj. Ajaj. Baj. De mi ez az inaktivitásos Azban. fasság, bazd meg? De hogy nem rohadt tudom én idegesítő. se. Annyira szar, bazd meg, tényleg. És lelőtt az összes izét. Na, rohagy meg. Valaki körmöt vág 4 közbe betű, és amúgy. mindenki 3-mal ír egyébként. Ne csináld tényleg. Fú, bazeg akad a golyósegérax. Ez mi? Senki nem találta még ki, várjál. Ezt nem értem. Ez mi a bánat? Mi? Halat sose... Mi ez? Ja, bazd meg! Mi Hát ebből? mondjuk nem volt egyszerű. Megvan. Nem volt Megvan. egyszerű. Há, Istenem. Tehát ne haragudj, tehát azért grillezni nem szokás víz felett. Bazd meg. Édes, drága Istenem. Mi ez? Ez... Gondolkozz, Speedy, gondolkozz. ez Az neki Neki nem... nem mondjál ilyet. Túlterheled az agyát. Speedynek megvan. Azon csodálkozom, leírta. Helyesen. Megvan. Első. Helyesen. Hashtag fasz tudja. Senki nem hálózott ilyen hálóval életébe innen? Nem. Hát Ilyen figyelj, nem. főleg egy ekkora pocsolyán nem. Ah, szopassalak meg titeket, vagy szopassalak meg? És meg fog, szóval igen, légy szíves. Kell a pont, Léci, nem. Kell a pont. Kell az eló. Jó. Amúgy nem tudom, észrevettétek, de én vezetek. Na azt hogy? Azt nem, Amúgy az, tényleg? az fixen csalik. Tessék. Ebből? Bazd meg! Hogy viszont az komoly. Megvan. Mert egyértelmű. Amúgy ja, igen. Amúgy ja. De még vigyorog az a geci. Oh. Traktor, bazd De meg. annak Speedy, mióta miért van haja? Te állat. Az nem, az akar Ez lenni. mi a rák? Az ott egy horog, na azt felismertük. Elég Na. szomorú, de... És van rajta egy kavics. Ez nem rák, ez hal.
másodpercből nem tudtam rájönni, hogy mi ez. Aranyhal! Bazd meg! Aranyhaj. Én kitaláltam, szóval minden oké. Jó, Ajaj, bazd. ez Ú, Speedy a Speedy. izél. A másik amúgy a Akkor- szökőkút lett volna. Most jön a római Hát koloszteum, inkább vagy arany. valami hasonló. Amikor... Már diszlájkoljuk is, ugye? Ja, hogyne. Azonnal röppenhet. Ez Pidi, ez te vagy, ez egy köcsög. Nem. Nem. Nem jött össze. Erje. Jézusom. De figyelj már, Szilvia, a kupola, azt tudod, hogy mi? Itt igen, csak Mi a Próbálk- geci? Ilyen, ez is volt már, bazd meg egyszer. Nem És volt. ez mi? Ez nem volt. Ugyanígy rajzolt, Nem? azt is csak zöld volt. Igen. De amúgy jól fele tapicskótok. Azt úgy az mi volt. És így betű a Várjál. Hát közepe. mert nem voltál itt. Tudom még, hogy segítsek. Jó csóri. Hát ezzel nem sokat segítették. De. Szerelem. Várja, megvan. Bazd meg, nem áll! Az meg amúgy. Hoppá! Faszom! Nem baj, de megvan. Mi? Igen. Hát, fú, Gondolj a Shrekre. Potion. Azt akartam pont mondani a Shreket. Kukuci minus. Ja. Izé van, mi az Lieblings Potion. De ez most egész jól sikerült, mit akartok? Bazd meg. Hát ezt hogy a faszomba rajzoljam le? Édes drága Úgy, Istenem. mint én. De ez, Menni fog, én bízom benned. amit magától dobott. Bazd meg. Yeah. Diszlájkolom, bazd meg. Várjatok már meg, közben nekem fut a Cségó. Ez fontos Én hozzá. bezártam. Anélkül nem megy. Ez Meg mi a... gyorsan egy versengőt közbe. Bazd meg. Mercedes? Nem tudom, hogy kell leírni. Mit? Ebből te Jaj. kitaláltad? Mi a... Ezt nem fogjátok kitalálni, ne izguljál. Most muszáj írnom, ne Hari. Van ki nem... Ja, itt a macska, bazd meg. Jaj, tudom mi ez, de nem tudom, hogy hívják. Nem fogjátok kitalálni, tehát ezt most mondom. Tehát ezt nem lehet sehogy lerajzolni, vagy csak én vagyok túl degenerált hozzá. Ezt tudom mi, csak nem tudom mi a neve. Ö, Jó, tehát segítség, egy rövid meg egy hosszú i, ugyebár. igen. Pír. Ezt nem értem, geci. Ö, Ö, alliteráció, gyerekek. Az mi? Nem is ismerek ilyen szavakat. Ja, az alliteráció, te. Azt Fidesz. tudom, Fidesz. Start, hát az már nem startol sehova. tisza. Beindít. Beindít. De ennek mi Beindít. köze van a beindítról? Ezt tudod milyen volt, mint amikor... Várjál, Hogyan, Igen, hogyan? hallgatunk. várjál, mert most én választok. Hű, bazd meg. Beindítva, te kulcsot kellett volna. Jézusom, ez is hétbe, tehát akkor ezt is diszlájkolom. Csak én választok egy kevés betűsöket? Én is azt A választom, lófaszt választ azt a kevés betűsöket, bazd meg. Ja, pizzai ferde torony. Hol kezd? Mhm. Bazd meg. Miért ével írod a game-el? Gamer se jobb. Hú, bazd meg.
Igen. Jó úton haladtatok, csak nem angolul. Ó, de megvan, mert már azt írja, hogy so close. Ott. De Speedy mondjuk full stream sniper, állítom neked. Amúgy esküszöm nem. Azt is megmondja, hogy nem megy csak a izé, nálam van. Jaj, Istenem. TikTok live meg a Twitch. Elírtam, faszom, azért nem találtam ki. Szeleb az meg, Szeleb 2 tével egyébként ott hiányoznak dolgok. Igen. De írd már le egy tével, bazd meg. Bazd meg. Jézusom. Sírok, visítok. Ez ilyen, bazd meg. Ó, bazd meg. Szilvi az nem tud rajzolni. Na megszólalt a másik Picasso. Azt tudom, hogy néz ki amúgy. Jaj, de kis vékony váltok. Akkor fasz. Ja, már nem, az, vékony nem is nem, jó. az 4 betű. Kicsi vékony már nem is jó. Jó Nem, van. ez nem lesz jó. Mi? Nem tudom, Szilvi hogy kell mondta, hogy kicsi lerajzolni. vékony. Hungarian sausage and meatballs. Szilvi érted? mondta, hogy kicsi vékony. Jó, fia, hallod, lassan sztrókot kap a szemünk, de Nem gond. Ez mi? Várjál! Tudom, Na, tudom, tudod. tudom, mondtam, hogy tudom. ebből Ebből, és ő nem streamel, hallod? Én ezt tudom. Tényleg nem streamelek. Jó, mondjuk Csuri elég meg van nyomorodva. Az mi? Nem tudom, hogy írják, de ez így Megvan. jó lesz. Mani, Gerzson, Add meg. szia! Én nem tudom, more. nem látod a jégkorszakot, te szerencsétlen. Vidi az nem néz rajzfilmeket. De semmit nem néz. Gyerekek. Jó, Hát, volt nézd. még Pepa malacom, meg volt még valami. Na, Peppa Mondom már inkább. Csodálkoznék, hogyha a Speedy a kötelezőket elolvasta. Speedy életében. üdvözöl, Gerzson. Van, aki elolvasta, Szia, Gerzson. van, aki elolvasta a kötelezőket? Igen. Én. Igen. Ez Én kár. nem. Jaj, ember, ne hazudj már, tehát itt szakad nálam a plafon, bazd meg. Ablak. Kicsim, te iskolába se jártál, nem, hogy elolvasd a kötelező. Hogy jöttél Na. rá, Gyogyi? Mi van? Mi ez? Hát, nem nehéz. Jó, Nem mindegy, megy. én első voltam. Még a Speedy is kitalálta. Hát Mi igen, van? láttam. Rajzolom most. Kriszti. Mi a gecim ez? Menni fog, menni fog. Menni fog, easy, easy. Még azért mondod, meg Ízűvéd. Gerzson, köszi a kitaláltad. követést. Cica, menj már innen. Jó van, megyek már. Mi ez? Cica! Ne Igen. karmold már a szék! Jaj, Sisa! Ne! Gomb. Faszom bele. Jaj, Istenem. Az a reaction. Komolyan mondom. Hashtag no reaction. Ez Jaj, két ez rész. Ez. Két részből lesz, van 1 és 2. Az első része chat, vagy igen, hogy Öt. igen, így. A másik része, meg hogy a faszomba kellene rajzolni. Köszönöm. Bazd meg. Gyogyi! Megvan. És akkor én rajzoltam Speedy. rosszul. Igaz? Senki nem mondta. De amúgy, hogy Speedyvel még korrekt legyek, még csinálok neki ilyet is, figyeld. Figyelj már, Ax testvérem, nem akarok én így beleszólni, bazd meg. De hallod, tehát a hanghullámaitól itt a mellettem a karácsonyfáról hullanak a díszek, bazd meg. Nálam még el a karácsony. Egy az, a másik meg az, amúgy, hogy a tacskónak a kutyafaszát miért kellett kitolni a második képen. Hogy mit csinálsz? Hát a tacskó faszát, a kutya faszát, érted? Szele 3 jön, Szele 3. Hogy értem, hogy jön a tavasz, bazd meg, de nem ennyire. Ó,
hogy is tudod. Na, akkor ezt találjátok. Jézusom, ezt már is Legrosszabb. diszlájkolom. Legrosszabb. Szeretném jelezni, hogy az a dolgunk, hogy kitaláljuk, és hogy te neked azért úgy választani kéne olyat, amit ki tudunk. Várjál már Meg a- egy kicsit, bazd meg. Meg a Ezt meg rajztudáshoz illő. Vékony vonal. Igen. Vázat. Ügyes soborék. Jézus. Na ez lesz az a hírhorgia, vagy Nem jött össze. zebra. Ez De- mi? Ó, ez mi a halál? Ja, Mi? Azt nem mondta, hogy kitaláltad, nem most azonnal Nem, kimegyek. nem tudom, Húpa is. nem tudom. Tudom mi ez, vagyis hát Nem, van nem egy tudjátok. sejtésem, de nem tudom. Nem tudod. Aki eltalálja, most félmeztelenül ki fogok menni, és vágok a hóba egy Tényleg? szaltot. Akkor írd Hú, már de Most, gyerekek- most írom lefele csetre. Bacd Te meg! gonosz. Ez mi a rák? Ki az a szép hangú lány? Ez az- Nem mondom meg. Nem mondjuk meg, hogy Szilvinek hívják. Így Valami van. intim? És hogy fönn van a Discord szerverünkön. Ezt se tudod. Így van. Nem is Szarul vagyok. rajzoltam. Kiről van? Ki? Mi a geci Ez mi a Szarul rajzoltam. Most is. Hát kösz! Ne basz, tényleg? Tényleg. Bravo. Köszönöm. Aszimmetrikus. Azt Bazd az mi meg. a rá? Az mi a rák? Mi a Tudom, hogy rá? mi az, akkor úgy mondom, tudom, hogy mi az, de ez most mi volt ennek a köze Nem hozzá? követek senkit. Én követem. Jó, Speedy megint 10 basszus, tehát hogy ezt nem akarom elhinni. Aha. Á, ez volt a legkönnyebb, várjál. Most Persze. jó, az volt, ne ott csókolom. Tehát, hogy... Jégen, meg Mona Lisát kaptam még, ugye? Ez ugye nem az. Ne, tesó. Ez mi? Azt kell, egy, két, három, négy, öt. Az most egy kalap, vagy egy nyíl? Az egy nyíl. Mi a szar? Georgie, ez mi? De ezt hogy? Ez a Ennél Nimbus nem 2000? nagyon. Ez volt a legkönnyebb. Mert Jodi ügyes, Jodi jön, Jodi beveri. Nimbus 2000 van. Hát ez mi a rák? És nem nézem a Speedynek a live-ját. Még a koncepciót se értem amúgy, tehát Na, én sem. De hát te élsz vele ez az. egy hány éve. Napernyő, napernyő, Milyen esernyő, serpenyő, minden volt. A PUBG. Ez mi a tököm? Georgie, te ezt hogy találtad ki? Számszerű, te barom, te fasz, te hülye, te agyoniskolázott, te számszerű. Hogy a faszomba rajzolsz így számszerűt, te majom? Miért jobb lett volna a Hughes? Igen. Ennél bármi jobb lett volna. Figyelj, én rajzoltam volna egy macskát, és odaírom felé, hogy irigy, és akkor hiú. Na, Zoli. Basszeg. Hát ez 15 betű. 15 Akkor betű. nem ajtó. Biztos, hogy nem ajtó. És Miért fekete. kell, miért kell Feket, background? tehát akkor feket. Már Va- megint. Vagon néger sötétben. Ez mi a rá? A legutóbb éjszaka volt. Jó, Hát csak az igen, nem de- 15 betű. Hát Már igen, valami- tudom, azért mond éjszaka. Ez már galaxis, bazd meg. Miért? Éjszakai szigetek, mi a faszom a szele? Ez egy Ó, malom? bazd meg, nem tudom mi ez, geci. Jaj, tudom. Jó, én Ö, nem. Mi volt? Ö, Ez egy műhold. Bazd meg. Na, azért az nincs sok köze. Az. Jaj! Nem fog eszembe jutni. Ó, a faszom Én vagy. nem tudok, én nem tudok ilyen speciális dolgokat, én nekem 800-an elnégyét. Műhold Speedy. Nem, nagyon nem. Én meg Hölgyeim pincér és- vagyok, nem kell tudnom ilyeneket. Ja, akkor hölgyeim és uraim, én az egész... Köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok! Szia! Disconnect. Szia. Az nem, azért nem, még rajzolni akarok Speedynek egy jót. Ez mi a tököm? De komolyan. Hát, Ezt hogy találtad ki, Dave? Csillagvizsgállak. Bazd meg. Most egy házból miért lop ki egy cigi? Ja most tényleg. Dave okos, Dave ügyes.
NASA háza cigizik. Hallod, mekkora? Na, Ez csak ez már öt, ez jó. tetszik. Ez már jó. Én ezt tetszikeltem. Ha meg ki tudja még meddig. Tehát Like volt, Like külső-belső. Lájkolom. Jézusom, ez mi lesz, Dave? Iviven... Ezt már itt Jó. most ki fogjátok találni. Én kitaláltam, tessék. És ez hogy? Gyere rám! Gyere rám! De jó rajzoltad le, Geci. A Jó, szemét én is lettem az első, szóval. Na? És mit keres egy pizza szelet a fején? Nem tök mindegy az neked? Kitaláltad, vagy kitaláltad? Na, mindenki kitalálta, tessék örülni. Faszom. Én Én nyertem meg. második lettem. Megint Túl jó vagyok. Dobogósok lettünk, gyerekek. Hát ez Én szar túl jó volt. vagyok. Igen. Én túl jó vagyok. Csak